hiányzol, most érte gyújtok gyertyát. Te már többé nem lehetsz velem. Egy múltból visszatérő érzés újra elhoz, elhoz nekem. Hiányzol, mindig vártad ezt az estét. Furcsa tűz lelkünkbe költözött. Együtt ültünk némán önfeledtel, és most ott vagy az angyalok között. Sírgravatásra jöttünk, és elmélkedésre. Nem csüggedni, hanem a bánatot félretéve emlékezni rá. Emlékezni a barátra, az énekes művészre, a sármos vagányra, arra a művészre, aki 70 éves lenne ma. Már fiatalon akartad a pályát. Tudtad, ez az utad, ez a gályád, melyet húzni fogsz egy életen át. És tetted, mert hittél magadban, tehetségedben és dalaidban, melyek kiállták az idő próbáját. Sokszor a lelkes közönség vitt a vállán, és zenész barátok segítettek a pályán, hogy úgy szóljon a dal, ahogy szeretted, a siker így mindig a tiéd lett, mert szívért szívet kaptál cserébe. Neked írt dalaim is jó társa leltek. A versek karjába életre keltek, és szóltak kalandról, szóltak szerelemről, rakedról, bulikról, halványkék szemekről, és mindenben karizmádról. A táncoló fekete lakcipők megpihentek? Nem tették. Veled az égbe mentek, ahol igazi rakedról parti vár, hogy ott is énekelj, és te legyél a sztár. Nekünk pedig itt maradtál, mint legenda. A szívünkhöz közel álló Komár László, ki velünk élsz tovább, mint a remény, tova tűnt ifjúságunk halványként egér. Kedves egybegyűltek, én az Elvis Club nevében tiszteletbeli elnökünket méltatom, de nem csak tiszteletbeli elnökünket, hanem jó barátunkat is, hiszen évtizedeken keresztül többé-kevésbé gyakorisággal együtt jártunk el szerdánként abba az óbudai kiskocsmába, ahol ez a társaság évtizedek óta találkozott. Amikor Laci ideje engedte, eljött ő is. Sajnos ma már a körülbelül 12 tagú társaság fele, ugyanúgy, mint Laci, elment közülünk. Kedves barátaim! Többször elhangzott, hogy Laci testvérünk. Hát nekem Laci több volt, mint barátom, nekem valóban a testvérem volt. Még ma se hevertem ki most, itt vagyok minket. 66-ban ismerkedtünk meg, és azóta testvéri viszony volt köztünk. Játszottunk egy zenekarban, nyaraltunk több éven keresztül együtt. Rengeteg kalandunk volt, és nagy csibészek voltunk mind a ketten, mondanom se kell. A Lacit mindig mindenki nagyon szerette és kedvelte. Nem beszélve arról, hogy kiváló előadó művész veszett el benne. Ő alapította Magyarországon a rock and roll műfajt, a Csacskó zenekarral. Nekem az a kegy jutott, hogy két zsenivel játszottam együtt,
a Skampolom, egyik a Laci volt, a másik a Faragó Gyuri. Köszönöm a figyelmeteket, Isten áldja. Köszönjük. Keresztények, szentje legyen rajtad, eljelben váltok meg téged a megváltó, eljelben van a mi hitességünk. Porból lett a te tested, és visszatért a porba, ám a Jóisten föltámaszt téged az utolsó napon, béke veled. László testvérünk, a keresztjűzs által Jézus Krisztushoz kapcsolódott, de mulandó földet idejére megváltunk jóság engedje, a dicsőséges föltámadásával is részek legyen az utolsó napon. Urunk, áld meg László testvérünk síremlékét, őrizd és oltalmaz őt az örökké valóságban, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Hiányzó, bennem minden emlék él még, be kell végre vallanom neked. A szívemben te vagy mindörökké, egyszer újra találkozom veled. Hiányzol, most érted gyújtok gyertyát, ez a jel ég és föld között. Gyönyörével a fény ölel magához, és te ott vagy az angyalok között. Érzem, ott vagy az angyalok között.